Ha most valaki teljes bizonyossággal kimondja, hogy tudom, ideál egy jósnő elém, és azt mondja, hogy ez... akkor ez inkább arra sarkol, hogy kezdjem el most, és álljak bele, és menjünk a bíróságra, és menjünk el Strasbourgig. Tehát az inkább katalizátorként tudna hatni, hogyha most teljes bizonyossággal tudjuk azt, hogy ez mindig így lesz. És nem biztos, hogy azért, mert most akarnék akkor gyereket, hanem azért, mert nem akarnám azt, hogy soha többet ne akarhassak. Hogy ez az út ide legyen zárva előttem, meg sok más ember előtt. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Zsolt vagyok, és 32 éves. 33 éves vagyok, majdnem 32. Ja. Ahol éltem gyerekkoromban, ott van egy tó, ott van egy kis családi nyaralónak nevezzük. Ott töltöttünk sok időt, meg volt egy nagy nyaralás, amikor először voltam külföldön, és emlékszem, ez egy nagyon nagy dolog volt, és nagyon élménynek is éltem meg, amikor a határon át gurult a kocsi. Anyukámra úgy tekintettem, mint aki jelen van, elérhető, aki egy ilyen biztonságos jelenlét. Hát apukámos ez nem mondható el, úgyhogy ő eléggé így kívül is volt a meghatározó élményeken a gyerekkoromban. Szerintem én egy kifejezetten jó gyerek voltam, persze voltak, vagy nem tudom, kötődtek így rosszaságok is, idézőjelben, vagy csíntevések hozzám. Én tiniként 3 évig kollégista voltam egy egyházi iskolában, utána viszont Olaszországban tanultam 2 évig, egy nemzetközi iskolában, ahova egy ösztöndíjat nyertem, ami meg hát egy nagyon nagyfokú szabadságmegélés volt, meg hát a saját korlátaimmal is sokkal inkább tisztába kerültem. Tínédzserként tudtam azért megélni azokat a dolgokat, amik tínédzserként meg kell, hogy éljen az ember, hogy utána felnőttként sokkal inkább, nem tudom, meg tudjak nyugodni, meg így biztos lehessek magamban. Az tök természetes, hogy szülőként félted a gyerekedet, korlátokat állítasz föl, de ezeket össze kell egyeztetni azzal, hogy a gyereknek meg az az érdeke, hogy tapasztaljon és tanuljon magáról, ami ugye a világgal interaktálva lehetséges. És ebben például egy példakép, hogyha nekem lesz egyszer gyerekem, akkor én is ezt így szeretném csinálni, hogy ne hagyjam, hogy a saját gátlásaim, vagy a saját félelmeim, azok eluralkodjanak rajtam a gyerekem érdekeivel szemben. Nem az apa szerepet fogom magamon számon kérni elsősorban, és abból kiindulva akarok majd egy bizonyos módon cselekedni, hanem a szülő szerepet, akinek az elsődleges az, hogy a gyerek jönne, mi a jó. És ezt máshogy fogom csinálni. Ja. Nyilván ez egy tök nagy társadalmi tabú, hogy gyerekként kötelességed a szüleiddel kapcsolatot tartani, gyerekként kötelességed a szüleiddel törődni, de hogyha ez egy toxikus kapcsolat, vagy esetleg érzelmileg bántalmazó kapcsolat, akkor nem. Bele kell tenni keményen a munkát abba, hogy szülőként rászolgálja arra, hogy a gyerekeddel egy minőségi kapcsolatod legyen.
Szerintem elég jó szülő lennék. Azért is, mert van előttem egy jó minta, azért is, mert elég fiatalon, elég sokat és sokféle dolgot tapasztaltam, és azóta is egy elég nyitott közegben élem a mindennapjaimat. Lenne bennem kimondatlanul is, vagy akár magamnak be nem ismerve is egy elvárás, hogy persze az én gyerekem az ilyen tök jó tanuló legyen, és adott legyen, hogy egyetemre megy, és ilyen magasra törő, ambíciózus ember legyen. De hát, ha ő nem egy ilyen ember, és ő nem tudom, pékként dolgozik, és ő ez, és így teljes, akkor az nekem feladat magammal szemben, hogy ezt elfogadjam, és ebben segítsem, mert azzal meg megnyomorítom a gyereket, hogyha a saját ilyen túlzó elvárásaimat kérem rajta számon. Legyen benne tényleg egy alapvető ilyen tisztelet, hogy a többi ember felé, meg egy nagyon fontos értéknek a tisztelete, hogy ne aktívan ő ne bántson másokat, ne akarja másoknak a kárát. Van bennem egy ilyen, úristen, ezek a mai fiatalok már milyen korán mit csinálnak, és ami fura magamon észrevenni ezt, mert ez ilyen boomer attitűdnek gondoltam. Ez ilyen tök egyéni, meg egyedi, hogy nem tudom, mikor kezd el érdeklődni valaki iránt majd a gyerekkel. De ami fontos, az tényleg az, hogy erről lehessen beszélni, ne legyen ez egy ilyen tabu téma, mert az tök természetes, hogy az ember tinédzser lesz, különböző elképesztő kalandokba keveredik, így az érzelmei terén, tetszik neki valaki, visszautasítják, randizik, aztán nyilván szexuális élet, és ez vagy nem lesz, az is egy opció, hogy valakinek egyszerűen nincs, kell neki egyáltalán, mit érez ezzel kapcsolatban. Ami fontos, az azt, hogy ezeket át tudjuk beszélni, és tekintettel legyünk egyrészt arra, hogy neki milyen igényei és szükségletei vannak az egyik oldalon, másrészt meg arra, hogy legyenek korlátok, amiket viszont be kell tartani és érvényesíteni kell. Miben lennénk cikik? Szerintem abban, hogy megpróbálnánk nem azok lenni. Ja, abban biztos. Szerintem ilyen unalmasak tudnák lenni bizonyos helyzetekben, és azt gondolná a gyerek, hogy hagyj békén az Európai Unió parlamentjének a jogkörével, mert nem érdekel. Szerintem ezt tudnánk túltolni. És pusztán csak jó szándékból, hogy tudatos állampolgárt neveljünk. Azt gondolom, hogy elég jól tudok empatizálni másokkal, és elég gyorsan, és elég könnyen. Szerintem én egy kicsit tovább hagynám a gyerekünket, hogy maga fedezze föl a saját korlátait, a Dani szerintem hamarabb vonná meg körülötte, vagy hamarabb állítana korlátokat, mint én. Más emberek vagyunk, és mást tartanánk helyesnek bizonyos dolgokban, de azt gondolom, hogy a fő célokban, meg a fő elvekben nem lenne közöttünk konfliktus. Hát attól félteném, hogy bántják és gúnyolják, bármiért. Azért, aki ő, azért, hogy kik a szülei, azért, hogyha bármiben így nem illeszkedik be a társadalmi normákba. Ebben a helyzetben fontos lenne teret adni annak, hogy ő is megoszthassa, hogyha ez neki nehéz. Fontos lenne, hogy érezze, hogy kimondhassa, és hogy nem gáz, és hogy minket nem bánt meg azzal, hogyha fölvállalja, hogy ez nehéz. De beszélnénk arról, hogy előítéletek azok, hogy hogyan vannak emberekben, és hogy aki ezzel csúfolja, az nem biztos, hogy ő maga azt gondolja, hogy ez rossz. Nyilván az iskolával is ez egy rendezendő dolog lenne akkor, az iskola mennyire figyel oda arra, hogy ne legyenek kiközösítve és csúfolva gyerekek, számon kérik ki a gyerekeket azért, hogyha bántják egymást. Tehát fontos egyszerre az, hogy megvédd a gyerekedet, meg fontos egyszerre az is, hogy ne fújj föl mindent aránytalanul. Más az, amikor idős korodban a boldogságod egyik forrása a gyereked, vagy gyerekeid, meg az unokáid, meg a családod, akiket szeretsz, és akik szeretnek téged. Meg más az, amikor azért lesz gyereked, hogy majd ő gondoskodjon rólad. Nem várnám el a gyerekemtől azt, hogy a saját felnőtt létét adja fel azért, hogy rólam gondoskodjon. Szerintem az a fontos, hogy mindenki
úgy élje az életét, és olyan nem tudom, dolgokba vágjon bele, amiket ő szeretne, amik neki komfortosak, és ilyen szempontból nem fontos önmagában az, hogy legyen gyereked, az a fontos, hogyha te szeretnéd, hogy legyen gyereked, akkor lehessen gyereked, és lehess szülő, és adasson meg neked ez a lehetőség, hogy jó szülő legyél a nap végén. Nyilván ez nem egy ilyen egyenes út, aminek a végén valaki jó szülő lesz. Ugye az is az erre vonatkozó ilyen szakmai álláspont, hogy olyan jó szülő nincs, elég jó szülő van, de annak a lehetőségét viszont nem lenne szabad elvenni senkitől, hogy ezt megtapasztalja, hogy ő hogyan tud egy másik embernek, egy gyereknek elég jó szülője lenni.